Nos, kedves kollégák, megmutatom az én kis repkényföldemet. Miután olyan nagy volt már az egész, hogy nem látszott semmi, csak a repkény 20 cm magasságban, elővettem a fűnyírót. Végig letoltam ezt a területet. Ott a somfa, átul talán látszik a nyírfa, ott a terület vége. Itt vannak még a facsemették. Ott bent a kecskék hátul, most éppen bujkálnak, mögöttem pedig a libák. De nem is ez a lényeg, hanem a repkény. Tehát egy fűnyírás és gerebjézés után taktikát váltottam. Így néz ki most a föld. Ez a sok szál, amit láttok, ez mind a repkénynek a szára. Megpróbálok ügyesen egy kézzel, jóga pozícióba persze, nekiállni egyet, kihúzni. Ilyenkor lehet gondolkozni rajta, hol is az eredője, hova tart, és hol a vége. Hát, ha szerencsénk van, akkor talán meg is van. De nem, mert még folytatódik. Megpróbálok egyet-egyet kihúzni. Lássátok, miről szól ez a jógatábor, meditációs tábor, amit persze jó pénzért hirdetek, és nem én fizetek, hanem az, aki szeretné megtanulni a repkényszedés fortéjait. Hoppá, ez egy jó fogás volt. Majdnem gyökerestől kijött. Tehát, ha megnézitek, ez egy hosszú szár, ez is egy hosszú szár, és csak megy. Kis bekecs meg jön, és mindig vigyáz rám. Nos, visszatérve a repkényre, megpróbálom az eredőjét. Aha, de én azt csak gondoltam, hogy ez, mert ott csak le van tapadva. Megyünk tovább, és szedi még tovább a földet fölfelé. Látjátok? A földnek körülbelül az 5 centie felső réteg, az mind ez a háló. Látjátok? Tehát amiért a repkényért azonnal le kell hajolni, az ez. Egyszerűen elveszi az életteret minden mástól. Van egy kollégája, ez a növény, ezt nem tudom mi. Ha valaki tudja, azt árulja el nekem, legyen szíves. Pont ugyanolyan mocsok módon nől, indákkal szétterül. Nézzétek csak. Megy, és csak az indát húzom, ott is egy gyökér. Hát nyilvánvaló, hogy nem fogom tudni az összeset kiszedni, de megpróbálom. Ugye vetettem el területre, abból a megfontolásból, hogy talán kiszorítja ezt a mocskot, fűmag, összekeverve lucernával, fehérherével és bíborherével. Ha nagyon jól közelről megnézem, talán egy-egy szálfüvet látok sarjadni. Nem tudom, a fűnyírás mennyire tett jót neki. Nézzétek csak, itt is van egy cukorfalat. Ugye akkor pozíciót váltunk jogába. Igen, kicsit közelebb kerülünk a földhöz, és megpróbáljuk megtalálni. Látjátok, és csak húzom, és még mindig van. Tehát, aki füvet akar, az repkényt ne tartson, ne vessen. Ha meglátja az elsőt, azonnal hajoljon le érte. Ez csak itt is. Csomókba, egyszerűen kibogozhatatlan csomókba. Mindenhol. Föld alatt, besüllyedve, csak ez a mocsok van. Semmi más. Tehát, akinek még mindig kedve van a meditációs tanfolyamhoz, jó pénzért jöhet. Nem én fizetek, a tanfolyam résztvevője fizet. Látjátok? Tehát kézzel nyilvánvaló, meg lehet oldani pár négyzetmétert, de hát aztán ennyit, azért az embert próbáló, nem egy emberes. Itt a védelmem. Most nem segít be, egyébként beszokott. Ja, megnézzük, a lányok ott teszik a zöldet. A bodzabokor mögött. Itt mögöttem a libák beszélnek folyamatosan. Na hát ennyi volt röviden a repkényről. Ó, azért még mutatok fák körül. Talán kijött egy pár szál fű.
Ja, hát a másik mocsokkal együtt a gyövöltinnek hívja a szomszédnéni, tudományosan meg szuláknak hívják. Itt megpróbáljuk. Ezt is végül is az ember húzza egy darabig, de azt a 10 métert, ami a föld alatt van, képtelenség. És meglátjátok, hogy ott jön a fű, amit elvetettem. Lassan, de biztosan. Na, hát ennyit akkor, fiatalok kollégák. Jó munkát mindenkinek!